Én még gyilkoltam is. Na már. Kettő megvan. Várjál már. Most már csak te vagy dia. Bazd meg, a lakatosban van erő. Na gyere! De kis boxozgatni. Remélem megnézed, Vicsi, mert egy köcsög pujáró vagy. Ó! Ne halljuk el már, gyere, tegyük már egy kis. Gyere, tessék. De Dari. Bazzeg, ennyi kellett egy huligánok filmbe, az meg. Figyeld! Figyeld a Ricsi, hogy fut. Miután ne hagyjatok. Jó voltál, Ricsi. Jó voltál, Ricsi. Gergő, Futballa! mi a véleményed? Ja. Jó, hagyjuk. Vélemény? Gyengék, mint a szarom. Ricsi vélemény? Hát kicsit nehéz volt, de elbánok meg. Gábor, az egész verekedésről. Hát kemények voltak egy picit. Egy csipet nőies, de nem baj! Laci, gyere ide! Laci. Mi a véleményed? Gyere, Laci barát! Mondd, na, mi a véleményed? Mi a véleményed? Mi legyen? Mi van? Na jó, van, ne fényezzük egymást. Ne fényezzük egymást. Semmi. Így leütötted, így-e? Gabó. Jani, mi a véleményed a dologról? Ma megint úgy hiszem, hogy ez a véleményed. Tikko, véleményed? Szar. Jó. Vélemény? Ó, gyere. Én felzők. Vigyázz, Laci! Vigyázz, Laci! Cigár! Figyeld a Gergőt! Nem. Jó! Ó! Lépj el! Laci, Laci! A mordák! Itt egyik kevészettétek! Gyere! Hallott, tiszta sár a hátad, Zi! Jó, elég volt, nem? Na, másod nem kapja. Na, igaz? Ennyi volt, Ricsi, mondjál véleményt a verekedésről. Pofája volt nagy. Ennyi? Neked is, neked is. Jó. Torkomban nem beszélget leszünk. Ne baj! Korizzi, azért megyünk. A Kori azért nem marad ki. Hallod?